A török háborúk hősei. Majd töröktől rabigát vállainkra vettünk. A himnusz soraiban Kölcsey Ferenc így emlékeztet arra a több mint 150 évre, amikor az oszmán-török birodalom az ország jelentős területét megszállta. A túlerőben lévő birodalom hadserege azonban már nem tudta a Kárpát-medence egészét elfoglalni. Ennek okairól is szól ez a fejezet. Nándorfehérvár török bevétele. Az oszmán-török birodalom területe a 16. század elején már 3 földrészre terjedt ki. Így erőforrásait, népesség, pénzügyi bevételek tekintve jóval erősebb volt a Magyar Királyságnál. Első Szulajmán szultán trónra lépésével újra a Kárpát-medence felé indultak meg a nagyobb török hadak. 1521-ben Nándorfehérvárt, az ország kapuját szemelte ki elsőként a török uralkodó. A hatalmas túlerőben lévő török sereg több mint 2 hónapig ostromolta a várat, mire felmorzsolta a védők ellenállását. Az Olá Balázs várkapitány vezette védősereg hősies ellenállása a korszak egyik leghosszabb ostromát eredményezte. Végül a megfogyatkozott létszámú várvédők feladták a várat, de az elvonulókat a törökök lemészárolták. II. Ulászló fia, II. Lajos király ekkor még csak 15 éves volt, és a lassan gyülekező felmentő hadakat már későn indította el a vár felé. Szulajmán csapatai előtt megnyílt az út az ország belseje felé. A Mohácsi csata. 1526 nyarán Szulajmán szultán serege betört az ország területére, és a Dunántúlon előre nyomulva Buda irányába vonult. A magyar haderő lassan gyülekezett. Az aratás és betakarítás előtt több tízezres magyar sereget nem tudtak élelmezni. A szultánnak viszont hatalmas készletei voltak. A magyar had a csata előtt mintegy 25 000 főt számlált, végvári vitézek, kardforgató nemesek, külföldi zsoldosok alkották. Az országra törő török had létszámát a források alapján körülbelül 60 000 főre tehetjük. A török tüzérség is nagy fölényben volt. A hatalmas túlerő láttán a helyes döntés az ütközet halogatása, és Szapolyai János az erdélyi vajda seregének bevárása lett volna, bár neki sem lehetett 10 000-nél több katonája. A visszavonulás azonban a török lovasság állandó támadása közben a sereg felbomlását eredményezhette volna, a sereg hátában már nem volt védhető erősség, a magyar katonák pedig hevesen ellenezték a visszavonulás tervét. Az ország déli részeinek feladása, kiszolgáltatása a rabló, gyilkoló törököknek a vezérek számára elfogadhatatlan volt. Az utolsó haditanács a harc mellett döntött. A török és a magyar sereg Mohácstól 7 kilométerre találkozott egymással. A tapasztalatlan, fiatal II. Lajos király helyett Tomori Pált és Szapolyai János öccsét, Györgyöt bízták meg a fővezéri tisztséggel. 1526. augusztus 29-én zajlott le a mohácsi csata, amelyben a magyar had katasztrofális vereséget szenvedett. Az ütközet során meghalt Tomori Pál, 5 püspök és 16 zászlós úr is. A fiatal király a csatatérről való menekülés során lovával belezuhant a megáradt Cselepatakba, és életét vesztette. A kettős királyválasztás. II. Lajos halálát követő hónapokban Magyarország ketté szakadt. A nemesek egy jelentős része az ország keleti felének leggazdagabb urát, Szapolyai János erdélyi vajdát választotta királynak. Egy korábbi országgyűlési határozatra hivatkoztak, hogy II. Lajost magyar születési királynak kell követnie. Az ország nyugati területén birtokokkal rendelkező főurak azonban Habsburg Ferdinándot választották meg magyar királynak. Támogatói azt várták tőle, hogy a Habsburgok az európai seregek élén akadályozzák meg Magyarország török megszállását. A két király között évtizedes háborúskodás tört ki. A Habsburgok hadereje kezdetben erőfölényben volt, ezért Szapolyai János a török szultánhoz fordult katonai segítségért, így vazallusa lett az Oszmán Birodalomnak. Buda török kézre kerül. A török szultán fő célja Bécs elfoglalása volt. Ezért az összecsapás során Szapolyait támogatta. A király halála után a trónt újszülött fia János Zsigmond örökölte. A Habsburgok ekkor Budára támadtak.
A szapolyai párt hadereje megvédte a fővárost, de közben Szulejmán szultán hadserege is Buda alá vonult. A törökök 1541-ben Csellel foglalták el Budát. A még csecsemőkorú trónörököst és az itt tartózkodó főurakat a szultán a sátrába kérette. A találkozó alatt katonái harc nélkül besétáltak a várba, és elfoglalták az ország fővárosát. Buda elfoglalását követően az ország 3 részre szakadt. Az ország középső területei az oszmán-török birodalom fennhatósága alá kerültek. Itt alakult ki az úgynevezett hódoltság. Az ország nyugati és északi fele a Habsburgok országaihoz kapcsolódott. A Magyar Királyság területén továbbra is Habsburg Ferdinánd majd utódai uralkodtak. A szultán szapolyai gyermekének adományozta az ország keleti felét, ebből jött létre az erdélyi fejedelemség.